Túlszárnyaltál engem. Büszke vagyok rád, fiam. Erősebb lettél, mint bármelyik szuperharcos. Sikerült kontrollálni az energiáidat! Nem akartam, hogy fájjon. Sajnálom, fiam. Azt hiszem, ennyi volt mára. Hiszen már napok óta edzünk. Papa, várj! Folytatni akarom! Nem tudom, honnan szedi ezt a rengeteg energiát. Én már alig állok a lábamon. Te jobb vagy, mint én. Még Szelt is megleckéztetted. Büszke vagyok rád, fiam.